Sziasztok! Én Anett vagyok, és ez is egy bejelentő videó lenne, vagy tájékoztató videó, ugyanis az utcsó mazsolat fellépésem lesz délután, és remélem, hogy tetszeni fog nektek az a videó is, csak most ezt gyorsan bele szerettem volna jelenteni, mert most van 3:10, aztán milyen 2 fél 2 körül indulunk Pálvörösmartra, szóval igen, csak ezt akartam egyébként elmondani nektek, hogy oda is magammal viszlek titeket, remélem az a videó is tetszeni fog nektek. És aki kérdezi, a hajam most azért van így, nincs levágva, hanem nem tudom, mennyire fogjátok látni, itt fel van itt csatolva, nem tudom, mennyire látszik. Mindegy, látszódott, ha nem. Nos, igen. Csak ennyit szerettem volna elmondani. Ha várjátok a videót, akkor nyomjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel a csatornára. Én Anett voltam. Sziasztok!